Nalazimo se u blizini naselja Reske na južnoj granici Mađarske. Selu pripadaju salaši koje se prostiru na oko 3200 hektara. Tu se sreću 3 regiona: Peščani greben do Ražmamajša, Segedinska Zaravan i dolina Južne Tise. Tokom više hiljada godina se u ovom udubljenima stvorio vodeni svet sa bogatom florom i faunom, koji se, zahvaljujući intervencijama neodgovornih ljudi i klimatskim promjenama, značajno promijenio. Preostala područja sa prirodnim vrijednostima su danas već zaštićena na lokalnom nivou. Sada ćemo obići jedan od 4 zaštićena predela u okolini naselja Reske. A Molnár-rét tekinthető gyakorlatilag a legértékesebb és egyben legnagyobb területű láprét maradványnak itt Röszke külterületén, és a láprétek mellett pedig szikesrétek, illetve homokis csepprétek is előfordulnak. Ez az a 3 fő élőhely típus, 3 fő természetes gyeptípus, ami ezt a tájat jellemzi, és ezeknek a legértékesebb, legfajgazdagabb állományai Röszke közigazgatási területén itt találhatók. Ezért lett gyakorlatilag védett ez a terület. Mlinarev rit se skriva iza malog šumarka. To je jedna od najlepših vlažnih livada naselja Reske, na kojoj možemo upoznati prirodna staništa Peščanog grebana do Ražmamajša. Pre nego što se pozabavimo lepotama i karakteristikama ovog predela, upoznajmo se razlogom i ciljem naše posete zašto smo baš ovog lepog majskog dana došli u ovaj kraj. Szeretettel köszöntünk mindenkit a mai terepgyakorlati programunkon a Röszke Molnár-rét védett területén. A programot a Berec Péter Természetvédelmi Klub szervezte. Minden évben ilyenkor szoktunk idejönni, amikor a védett területen a fátyolos nőszilon virágzik. Pođimo sad prema biljci zvanom tuparanik i vlažnim livadama koje predstavljaju najveću prirodnu vrijednost Mlinarevog rita, a koje se nalaze u najzapadnijoj, najvećoj peščanoj brazdi. Odmah na početku izleta smo našli zanimljivu biljku, to je kozlinac i baš je sada u cvatu. Azért inkább csak Röszke környékére koncentrálódik előfordulásait Szeged környékén, mert a lösz és a homok határát jelzi, egyfajta tájhatárt jelző növényről van szó, és itt nem vagyunk nagyon messzire a szegedi sík nevű lösztájnak a határáról, és ez a lösz szépen ide a Molnár-rét alá is a mélyben bekúszik. Evo nas na vlažnoj livadi koja je prepuna najrazličitih biljaka. Ovaj dlakavi krešutac se ističe malenim, ali i jarkoplavim cvetovima. Višegodišnji lan je starosedelac u Europi i njegovi plavi cvetovi su sada najlepši. Ali upravo cveta i smiljkita, kao i svetlo-žuti pupoljci biljke Tetragonolobus maritimus, a u blizini raste i žutilica, kojom su nekada farbali tekstile, ali je i lekovita, jer njen čaj pomaže prilikom tegoba žuči i bubrega, a može da se koristi i kao laksativ. Ezekben a szélbarázdák gyűlik össze a víz, hogyha ezekben lápréti vegetáció van, azt a helyiek sömjéknek, szögedélyesen sömjéknek hívják, vagy semjék, ha pedig szikes van benne, szikestó, akkor pedig szék a neve, de földrajzi értelemben ezek szélbarázdák, és ezekben egyébként víznek kellene állni, sőt, ahol most vagyunk, ez egy észak-nyugat-délkelet irányú szélbarázda, itt törnek föl ezek a regionális talajvízáramlások, és bizony azt látjuk, hogy még ebben a mélyedésben is homokis csepprétet, azaz egy szárazabb, bár fajgazdag gyepet látunk. És ugye láttuk, hogy az őszi vérfűszint az egyetlen egy olyan lápréti növény, amelyik megmaradt ebből az üdébb időszakból. Konačno je tu biljka zbog koje smo pošli na današnji izlet. Bastardna perunika. Biljka je zaštićena, njeni cvetovi su plavi, na spoljašnjim laticama sa žutim linijom, ali joj je proleće 2019. nije odgovaralo. Nema onih uobičajenih bujnih cvetova, ali i ovako možemo vidjeti nekoliko predivnih primeraka. Možemo i mi da joj se divimo, ali pripazite, ona je otrovna. Van olyan év sokszor, hogy kevesebb a virág, mint a tőszem. Igen, ez nagyon gyakori eset, hogy nem, tehát előjön a levele, fotoszintetizál, de virágot nem hoz.
Ovdje prelazimo sa vlažne livade na Slatinsku livadu. Taj prelaz za granice nam označavaju bujni ljubičasti cvetovi jedne vrste orhideje, velikog kaćuna. Egy szélbarázdában állunk. A szélbarázdáknak van egy nagyon sajátos tulajdonsága itt a Dorosba-Majsai homokháton, mégpedig az, hogy a talajvízáramlásoknak megfelelően, illetve azokban oldott nátriumsó felszín közelében való kicsapódásának függvényében kétféle jellegzetes üdegyeptípus is előfordul egymás mellett, ami unikalitásnak számít. Polako se završava naš izlet. Stižemo do kraja Mlinarevog rita. Umorne izletnike čeka zaslužen ručak. Svako će dobiti svoj ražanj, ali i svakodajke delikatese. Például szalonna, meg ilyen paprika, lilahagyma és kolbász. És hogyan kell sütni, hogy ne égjen el? Úgy, hogy amikor már parázslik, úgy akkor kell sütni. És te egyáltalán szereted az ilyen ennivalókat? Miért finomak ezek? Azért, mert nem nyers, hanem ilyen meg lehet sütni. És akkor tudod, ez itt most a Molnár réten te is sétáltál egyet. Mi volt az, ami a leginkább tetszett? A nővirág, vagy a nőszirom. Kenyeret is sütünk. Igen, az is nagyon. Nagyon finom a pirított kenyér. Hát engem minden ilyen túra kikapcsol, és hát érdekel azt, hogy amit látok, amit nézek, hogy tulajdonképpen mi, és ezért volt nagy segítség, hogy itt most szakembertől meghallottam, hogy milyen növényekkel találkoztunk, és ezek a növények hol és hogyan nyillanak, vagy kerülnek ki a földből. Én azt gondolom, hogy fel kell keltenünk az érdeklődést, és mi ennél többet nem tudunk csinálni, mint hogy mindenkit, aki akar, azt kihozzuk, megmutatjuk neki, és hogy higgyel. Egyszer volt az iskolában, hogy egy védett növény értékekről beszéltünk, és azt mondta a gyerek, hogy nekünk ez van. Tehát, hogy elhiggye, hogy mindenki elhiggye, hogy a faluban, például a falu határában mindenkinek van védelemre érdemes területe, és védelemre érdemes növénye, és olyan terület, amit meg kell őrizni. Ako nam to uspe, i naši unuci će moći da vide bastarnu peruniku u punom cvatu krajem maja na Mlinarevom ritu blizu Reske.